Sziasztok! Nagyon sokan kértétek tőlem, hogy mutassam már be, hogyan készülnek a drónos felvételek így a kamionba, illetve a drónt is. No, tehát ugye eddig egy Parrot Bebop 2-es drónt használtam, ami eladó sorba fog kerülni, elvileg van rá vevő, de én ezt szeretném előtte bevizsgáltatni, úgy adom el, hogy az tuti, de előtte még fogunk csinálni majd egy tesztet egy Phantommal, ezzel a Mavickel és a Parrottal, hogy még mire való, hiszen azért igen komoly árkülönbségek vannak közöttük. Egyszer kapunk itt a drónhoz egy távirányítót, ami nem Wi-Fi jelet használ, hanem rádiójel alapján működik, úgyhogy ez már is jobb, mint a Parrot esetében. Egyszer. A táskát azt én külön vásároltam hozzá, amit hogyha bárki vesz, én már is ajánlom, hiszen a drónt nagyon frankon bele lehet tenni, ugye a távirányító az idejön, van hozzá 2 plusz aksi, tehát összesen 3 aksi van. Alapból ez nincs benne. Ez a set így a Fly More Combo, tehát a DJI Mavic Pro Fly More Combo ezt a nevet viseli, és van még hozzá pluszban még egy töltő, egyszerre tudod tölteni az akkumulátorokat. Van nekünk egy töltőnk, és maga a drón, na nézzük, hogyan is néz ez ki. Szóval a tárolhatósága már is sokkal jobb, sokkal könnyedebb. Erre nincs szükségünk, és a drón az így néz neki, ilyen kis picike, kinyitni pedig nagyon frankó, ami mondjuk itt a kamionban, vagy utazás közben, túrázás közben nem hátrány, hogy ezt te így el tudod pakolni, és akkor így szétnyitod a propellereket, és már is használatra készen van, nagyon gyorsan csatlakozik egyébként a távirányítóhoz, és akkor ugye telefonon keresztül tudod nézni a képet, amit én ajánlok, hogy használat közben tegyél repülő üzemmódba. Előtalálható egy 4K-s kamera, amit nagyon könnyedén tudsz kezelni. Szóval nagyjából így lenne a drón. Ezt én 1300 euróért vásároltam, tehát így mindennel együtt, tehát 400 000 forint. Még mondjuk egy Parrot Bebop, az, ha jól tudom, most 180 000 környékén van, egyébként én 100 000-ért fogok tőle megválni. Memóriakártyát azt adtak hozzá, 16 gigás a memóriakártyája, az akkumulátorát azt nagyon könnyedén tudod cserélni. Ennyi lenne. Na nézzük meg a drónt működés közben. Tehát van nekünk itt a távirányító, az antennáját, elég ha így kihajtod, ez így tökéletes, lenyitod az alját, itt tudod tölteni a távirányítót, egyébként igen sokat bír. A telefont, jelenleg ugye én egy Apple-t használok, természetesen van hozzá egy másik csatlakozó, androidos telefonokhoz, mini USB-vel, és így beleteszed. Rendben. Na most, ezután fogjuk és bekapcsoljuk a repülő üzemmódot, amint ez is megvan, bekapcsoljuk a távirányítót, és azonnal csatlakozni fog. Nyomjuk meg kétszer itt a bekapcsoló gombot. Rendben, amint csatlakozott a távirányítónk a drónhoz, itt a DJI Go 4 ingyenes alkalmazását megnyitjuk, és ennyi. Csatlakozott is, és készen áll a használatra. No, nagyon fontos, hogy mi az, amit be tudunk itt állítani, nagyon sok mindent. Egyszer például az, amit ti kérdeztek, hogy mennyire automata a dróna, vagy hogyan működik, itt jól látható, hogy mennyi mindent tudok állítani. Tehát ehhez még nagyon sok gyakorlás kell, de például az Active Track-kel tudod beállítani azt, hogy kövessen téged, ezt mindjárt meg is mutatom nektek. Na most itt a jobb felső sarokban van az, hogy kamera vagy fényképező módot választunk. Itt alul ezekkel a csúszkákkal tudod beállítani külön a fényképezőt, ugye az, hogy milyen minőségben legyen, az ISO hova legyen állítva, illetve itt mellette a kamerát. MP4-be szoktam vele felvenni. Itt tudod állítani az, hogy 4K-ba vegyen, vagy HD-ben. HD-ben van 60 FPS, tehát ezt itt láthatjátok, 60 FPS, sőt 96 FPS, és én mégis a 4K mellett döntök, 30 FPS-ben. Aztán itt ugye még a színeket tudod állítani, most ezzel ne is bíbelődjünk, tehát bele tudsz állítani elég sok mindent. Nagyon fontos, hogy amikor felszállsz, ez a drón nem indul el automatikusan a felvétele, ellentétben ugye a Parrot Beboppal azonnal elkezd venni, tehát ne felejtsd el a felvétel gombot megnyomni. Amint megnyomtad, itt a bal felső sarokban található egy felszálló kis ikon, és már is felszáll.
Na most azt tudjad róla, hogy ha repülőtér közelében vagy, akkor van itt nekünk alul egy kis térképnézetünk, így, meg is jelent, és így a térkép alapján is tudod vezetni a drónt. Ha a reptér lenne a közelben, akkor látnál egy ilyen hatósugarat, abba a körbe te nem tudsz berepülni. Ha pedig már benne vagy, akkor nem tud a drón feljebb menni 1,5-2 méternél. Jó, tehát ennyit tudjál róla, visszaváltunk az eredeti képre, szóval ez egy baromi jó dolog, hogy így láthatod a térképnézetet, és ha pedig van interneted is, akkor rendesen látod az utcáktól kezdve mindent tudsz nézni. Szóval ez baromi jó. Na most itt bal elől az irányítón van egy kamera dőlésszög állító, ami nagyon-nagyon hatalmas előny, hiszen például ugye le tudunk vele nézni, egy ismeretlen területen vagy, a drón eltévesztetted a szem elől, és le akarna szállni, jelző, hogy az akkumulátorunk igen gyenge. Itt jobb oldalon pedig az ISO-t tudod állítani, ez óriási nagy előny, hogy bár 60 km/h tud a drón menni, sportüzemmódban, irányítani pedig tényleg nagyon egyszerű, el lehet vele itt szórakozni. Én azt mondom, hogy ha vennél is egy ilyen drónt, feltétlenül először sík terepen kezdjél, és nem árt, ha kötsz rá esetleg valamiféle biztosítást is, de legyél vele először is óvatos. Na, hogyan készülnek ezek a drónos felvételek? Tehát itt vagyok egy ipari parkban, itt hétvégéztem, és kinéztem magamnak itt egy nyílegyenes utcát, ahol senkit nem fogok zavarni, senkinek nem sértem meg a személyiségi jogait, és így tovább, tehát a szempontok adottak. Először is leparkolok, senkit nem zavarunk. Ha ugyanezt történik kint egy főúton, akkor egyszerűen szétnézek, figyelem a forgalmat, hogy mekkora. Ha nem nagyon járnak, tényleg azt mondom, hogy egy-egy autó elmegy, akkor ugyanúgy félrehúzódok, elakadási jelzőt kiteszem, kiszállok, kiteszem a drónt, és akkor kész. Kireptetem, és ugyanezt fogom csinálni, mint ebben az ipari parkban. Tehát egyszer bekapcsoljuk a drónt. Rendben, tehát kitettem, akkor felküldjük. El kell reptetni, 6 méter magasságba el kell legalább emelkednünk. Beállítjuk ugye az élességet egy picit, jó, kamera dőlőszögén állítunk. Élességállítás ismételtem. Megvan. Felemeljük, hátrahozzuk, forduljunk meg velem, ugye tolatva nincsen rajta érzékelő, nehogy ne kövenjünk ki kábelnek, vagy bármi egyébnek. És ez így szokott menni ugyanígy az útszélén is. Megvan a megfelelő távolság, ha úgy érezzük, kicsit magasabbra. Jól látható, hogy nem fogunk remélhetőleg senkit zavarni. Mondjuk így. Kicsit a dőlésszögön. Így állítunk, betesszük ugye Active Track, kijelöljük a kamiont. Go! És lényegében, és el ne felejtsük megnyomni a felvétel gombot, igen, és mostantól vesz fel. És akkor egyen, hogyha elindulsz, távirányítót letetted. Én úgy szoktam, hogy ezt azért a drónt lássam, hogy mi is történik, tehát lássátok a csodát. A drón jön utánunk, és ki is kerüli a dolgokat, amik az útjába kerülnek. Tehát innentől kezdve, hogyha most én ezt így mennénk a cégig, akkor a cégig így jönne mögöttünk szépen. Hát annyi, hogy ugye maximum 60 km/h, én erre azt mondanám, hogy inkább 40 km/h fog ő jönni, és akkor jön mögöttük. Be tudod állítani természetesen, hogy milyen magasan kövessen, milyen távol maradjon le, milyen szögből, még oldalról jöjjön, és így szóval elég sok mindent be tudsz neki állítani. Különböző követési módok vannak, közben csináljon ilyen a felvételeket. Én azért ezt ilyen terepen így nagyon nem merem megtenni, és akkor ennyi. Nézzük meg most a következő szituációt, jelen esetben a személyautómat fogjuk bekövetni. A drón utánunk fog fordulni, természetesen ezt is be lehet neki állítani az Active Track módban. Nézzük ezt meg. Tehát a személyautómat így kijelöljük, kimentem egy rétre, és be lehet neki állítani egy olyan opciót, hogy Spotlight. Jó, és akkor induljunk el, természetesen a gyalogost azt nem fogjuk elütni, észrevettem. Jó, és akkor ahogy elstartolunk, akkor látható, hogy szépen a drón fordul utánunk, ha emlékeztek, volt erre példa az egyik videóban, tehát megint csak hozzá sem kell nyúlni a drónhoz. Beállítod, utánunk fordul, és elkezd bennünket követni. Sok mindent be tudsz neki állítani, milyen magasan, milyen szögben, milyen távolságról, szóval nagyon-nagyon okos, intelligens a drón.
Jó, és akkor állítsuk be neki például azt, hogy tegyen körülöttünk egy kört. Szabályos kört, tehát megint csak nem kell hozzányúlni. Ezeket célszerű síkterepen gyakorolni, mielőtt beleakadnál egy fába, bár vannak rajta ugye érzékelők. Na most a maximum sebességét a drón akkor fogja elérni viszont, ha mindent kikapcsolsz rajta, tehát beteszed sportüzemmódba, és az összes érzékelőjét kikapcsolod. És mint látható, a drón elkezd körülöttünk tenni egy kört, megállok, és csodálatosan csinálja a felvételt, szóval ezt a drónt én tiszta szívből ajánlom mindenkinek, aki szeretne profi felvételeket készíteni. A drónnak egyébként be tudsz adni különféle útvonalakat is, hogy milyen útvonalat járjon be, tehát neked tényleg nem kell egyáltalán hozzányúlni, bár nagyon sok gyakorlást igényel. Vannak fenn videók az interneten, de sajnos csak angol nyelven, vagy főleg angol nyelven érhetőek el. Most már láthatjátok, hogy a drónfelvételek így készülnek, tehát teljesen automata a drón, amit pedig autópályán veszek fel, természetesen az nem drónnal van felvéve, hanem engem is felvesznek, ehhez persze kell szerencse is, hogy legyen, akire rá tudjuk tenni a kamerát. Tarts velem a következő részben is, ahol ismételten egy napra jöhettek el velem, Olaszországba fogok ellátogatni. Csodálatos helyeken, kicsit kirándulósabb lesz az a videó, ha van kedved, akkor tarts velem. Sziasztok!